Dunai nagypontyhorgászatom, amikor a folyó újraírja a szabályokat. Narrátor Epres Attila, fényképezte és rendezte Takács Péter, producer Döme Gábor. Az előző rész tartalmából. Az etetési stratégiánk nagyon egyszerű. Fogunk halat, akkor dobunk rá egy kis kaját, ha nem fogunk, akkor meg azért dobunk rá egy kis kaját időközönként. Gyere, kerülj meg! Oké. Hoppá. Szabaddá vált? Igen. Hú, de jó. Most van benne. Most van benne. Ó. Hatalmas. Csé, megvan az első jó hal. Az igazi nagy ponty. Ez aztán komoly. Brutális mekkora szája van. Hát ezért érdemes horgászni, ezért érdemes a Dunát vallatni. Ugye becserkészem neked. Közbe kerül. Megvan? Itt van. Ez az, szuper. Nagy király. Megvan. Naplemente után, illetve az éjszaka és kora reggel időszakban nagyon kellemetlen hűvös van, azért még mindig tavasz van, és annak is a szeszélyesebbik arca, bármennyi is akarjuk, hogy egyre jobb és egyre melegebb legyen. Most éjszaka szerintem nem volt több 6 foknál. Hát azt kapuszniba aludtunk mind a ketten, konkrétan a fülem fázott a hálózsákba, tehát nem volt melegünk. Amikor reggel 5 órakor kijöttem és frissítettem a légszelékeket, az északkeleti szél, ahogy rám fújt, szerintem nem volt több 2 foknál a hőérzet. Szinte dél volt. Ja, úgyhogy jól esik egyébként ilyenkor a tábortűz melegénél ülni, és ez remek alkalom arra, hogy a dunai horgászat, illetve a körülötted téged körbevevő millióról tudjunk egy kicsit beszélgetni. Kevesen tudják a mellettem ülő csapattársamról, Fias Dénesről, hogy nem csak kiváló horgász, hanem a Bácshoz, a Bács-Kiskun megyei Horgászegyesületek Szövetségének a halőri csoportvezetője. Soha nem tudom ezt a titulust kimondani. Főhalőr, ahogy te szoktad mondani. Igen, leegyszerűsítelek. De szerintem tudják ezt már azért jó páran. Jó, hát azért volt már filmünk, amelyben erről beszéltünk egyértelműen, és említést tettünk, és nyilván te vagy legjobban képben a Bács-Kiskun megyei Dunaszakasszal, illetve az általatok kezelt vizek halállományával, aktualitásával, és ami elsőként engem érdekelne, bár mielőtt föltenném az első kérdésemet, azért engedd meg, hogy egy olyan konkrét dolgot mondjak, amelyet nem azért mondom, mert most veled beszélgetek, hanem azért, mert én mindig csak azt hiszem, amit megtapasztalok. Szóval egy szó mint 100, én több mint 40 éve horgászom a Dunán. Te hány éves vagy? 40. Leszek. Még nem, majdnem. Tehát én már a Dunán horgáztam, amikor te még meg sem voltál. Úgy van. Vagy valószínűleg akkor születtél meg. És tehát azért 40 év az hosszú idő ahhoz, hogy nyugodtan mondhassa az ember, hogy van kellő tapasztalata a dunai horgászatról. Szóval biztosra veszem, hogy soha annyi hal nem volt a Dunában, mint most az utóbbi néhány évben. Hát gondolj bele, lejövünk egy néhány napos horgászatra, és jó eséllyel megfogjuk a kitűzött, kiszemelt célhalakat. Jelen esetben nagypontyokat, vagy akár amurokat. Pontosan. Ez nyilván a halgazdálkodót dicséri, mert az eredmény egyértelműen mérhető. Bár tudom, hogy a horgászok döntő többsége ezzel sem elégedett, és folyamatosan azt mondja, hogy nem telepítettek eleget, nem megfelelően gazdálkodtok, nincs benne hal, stb. Nincs halőrzés. Igen, nincs halőrzés. Szóval mit érzékelsz, mit tapasztalsz, mit látsz? Mindenképpen azért érdemes azt elmondanom a 40 évethez képest, hogy ugye itt születtem konkrétan ebbe a faluba, ahonnan most indultunk. Állítólag 3 éves koromban már lógattam egy darab botot esnecivel, tehát közel az életkoromhoz horgászok én is. Több mint 30 éve biztos ezen a szakaszon horgáztam. Fiatalon
szerintem 20-25 éves koromig napi rendszerességgel. Azt kell, hogy mondjam, hogy annak idején lejöttünk, szerettem volna pontyot fogni. Az első pontyomat 5 év után tudtam megfogni. Hát 5 évig jártam csónakkal horgászni, mire egy értékelhető pontyot fogtam. Tehát ahhoz képest most lejövünk, pontyot szeretnénk fogni, beetetünk, és fogunk pontyot, szerintem 24 órán belül valamilyen pontyot mindenki tudna fogni. No, de ez a lényeg, hogy nem csak mi tudunk pontyot fogni, hanem a horgászok döntő többsége, aki rászállja az idejét és lehetőségét erre. Figyelj, napi szinten látom, telepítés ide, telepítés oda, ekkora vízterületben mindegy mennyi halat hozunk egyébként. Nem lehet ezt túltelepíteni. Teljesen. Ez pont olyan, ami nem lehet a Dunát túltelepíteni. Tehát nem lehet csak arra ráfogni, hogy mert most tegnap telepítettünk. Múlt héten elindultam körbenézni a parton, horgászokat ellenőrizni. Számtalan embernél láttam 4-5 kilós példányokat, valakinél többet is. Tehát nem lehet arra ráfogni, hogy mert most beletettünk éppen ünnepek előtt 10 mázsahalat. Ez annak köszönhető, hogy nagyon szépen fejlődik a halállomány, ez köszönhető a MOSZ-nak, a bácsosznak, az őrzésnek, egy kollektív, komplex munkának köszönhető. Ez egy csapatmunka, ez közhelyes, de nyilván, hogyha ennyi ember nem fogna össze, ha nem lennének ilyen szigorúak a szabályok, ha nem lenne ilyen komoly halőrzés, akkor nem lenne ennyi hal. Hát nap mint nap így is fogtok el egyébként rapsicokat, nem? Persze, nem mondom, hogy minden nap, mert az túlzás lenne, hál' Istennek kopnak, és most nem is a legnagyobb hálós, villanyos rapsicokra kell gondolni. Én úgy gondolom, hogy azokat azért elég erősen vissza tudtuk az évek alatt szorítani. Inkább ezek a nagyon ügyes, technikás horgászok, akiknek még lehet, hogy engedélyük is van, de akár hozzánk hasonlóan leköltöznek, csak ők úgy gondolják, hogy most megfogják azt a napi heti 10-20 darab nagypontyot, majd azt eladják akár helyi embereknek, húsnak, vagy extra nagy pontyokat még mindig horgásztavaknak, tehát most inkább már ez a kirívó. Ha jól tudom, ettől az évtől egységes dunai szabályrendszer került bevezetésre. Ugye eddig ahány szakasz volt, ahány vízkezelő volt a Dunán, azoknak alapvetően különböző szabályaik voltak, akár halméreteket tekintve. Ugye már a korábbiak során képbe került, hogy például ugye védett hallá vált ívás időszakban a 40 cm feletti dévérkeszeg. Pontosan. Akkor ugye fogtunk szép amúrt, amiből kiderült, hogy 80 cm felett ugye nem csak ezen a Duna szakaszon, hanem az egész Dunán azokat már nem lehet ugye elvinni. Így van. És milyen méretkorlátozás vonatkozik a nagypontyokra ettől az évtől? A nagypontyokra, ugye nem csak ettől az évtől, tavaly évben is már védtük úgymond a nagypontyokat, akkor simán csak 10 kg-tól nem lehetett elvinni haza. Most annyiban módosítottuk ebbe az egyesítésbe, itt a szakasz gazdálkodókkal próbáltunk megegyezni, hogy valaki a nagy méretű tükörpontyot védte, tehát 60 cm-re szerette volna levinni ezt a centiméteres határt. Mi védtük itt délebbre lent, sok nyurgapontyunk van, te is tudod. Nem szerettük volna a nyurgaponty állományt beterhelni ezzel a 60 centivel, úgyhogy a közös megegyezés az lett, hogy 70 cm, illetve 10 kg a maximálisan elvihető mérete a pontynak. Persze ez mellett a pergető horgászok szerelmeseinek is azért próbálunk kedvezni azzal, hogy nem csak a békés halainkat védjük, hanem a nagyobb méretű süllőt, illetve csukát is. Ezeknek 80 cm lett a maximális megtartható mérete. Egyébként ezek a szabályok nem csak a Dunára vonatkoznak most idéntől már nálunk, de ezt mi úgy gondoltuk, hogy ezt így kollektívan ráterheljük a Bács-Hosz kezelése alatt álló vízfelületekre. Egyrészt a horgászoknak is könnyebb, egyszerű megjegyezni ezeket a méreteket, nem az van, hogy most a DVC-re megyünk, akkor ott ez van, Kunságin ez van, Fűzvölgyin ez van, mindenhol ugyanez van. Tehát még egyértelműbben, most akkor ugye pont az előbb említett 3 csatorna, ugye az ország leghíresebb nagyobb vízterületei, hát szerintem a legtöbb rekord amúr pont ebből a 3 csatornából kerül ki, akkor az azt jelenti, hogy most már 20 kilós amúrt onnan nem lehet elvinni? Figyelj, a kunsági csatornán a tavalyi évben minden áldott nap, természetesen a július-augusztus, tehát az amúros hónapokban, minden egyes nap fogtak legalább egy darab 20 kg feletti amúrt. Mi ezt úgy gondoltuk, amit el is vittek. Amit el is vittek. Tehát nagy részt, nem mindenki, nagy részt elvitte. Mi ezt úgy gondoltuk, hogy a csatorna úgymond önmagát reklámozza ezzel a fogási eredményekkel, és mindenképpen, ha már az amúr egy gazdasági hal, akkor ebből húzzunk egy kicsi hasznot, mi is és a sporthorgászok is, és védjük meg az amúrállományt, mert nem lehet ugye telepíteni. Tehát akkor ezekből a vizekből sem lehet 80 cm-nél nagyobb amúrt ettől az évtől elvinni. Nem, semmilyen körülmények között, még apróbb cseplők trükkökkel se, tehát a halőreink föl vannak készülve mindenre, a hűtőládára, a hűtőtáskára, ha helyben pucolásra, tehát mindenre föl vagyunk készülve, és szigorúan fogjuk ezt nézni. Sokat beszélgettünk az okos és intelligens rapsicok által elkövetett
bűncselekményekről, mert hát már nyilván némelyik olyan szintet üt meg, és akár több milliós halvédelmi kár lesz a büntetése, amikor elkapjátok. Azért nektek is nagyon résen kell lenni, észen kell lenni, és folyamatosan fejleszteni kell magatokat technikai eszköz tekintetében is, hogy a halőrzés valóban hatékony tudjon lenni. Mit lehet erről nekünk tudni? Akkor jó egy halőrzés, ugye, hogyha megpróbálunk egy lépéssel mindig a bűnözők, rapsicok előtt járni. Nagyon jó, hogy van nekünk a MOHOSZ, aki ad erre egy bizonyos szintű anyagi támogatást. Például a tavaly évben egy nagyon-nagyon modern, nagyon gyors hajót föl tudtam szerelni ide a Dunára. Ritka lesz az, amelyik ezzel tud itt párbajozni a Dunán, tehát nagyon gyors, még egyszer mondom. Nagyon komoly hajók vannak egyébként a rapsicoknál is, tehát sokszor jártunk úgy, hogy mentünk volna oda, és egyszerűen ott hagytak, mert nagyobb volt a lóerő. Ez biztos, hogy az idéntől megszűnt. Ezen kívül ugye nagyon frankó felszereléseink vannak, látunk az éjszakába. Nem sokára látunk nagyon-nagyon magasról a levegőből is, de nem részletezném, mert ezek azért ilyen kicsit titkok. De mindenképpen úgy gondolom, hogy nagyon nagy erőt képviselünk most már a vízparton. Halőreink résen vannak, intelligensek én szerintem. Persze, akit megfognak, mindig nagy a szája, keresik a hibát, persze, hát jönnek, jogászkodnak, meg mindenféle dolgot itt megpróbálnak elünk fölhozni. De mindenre föl vagyunk készülve, hál' Istennek jogi hátterünk megvan, anyagi hátterünk szerencsére megvan. Ennek megfelelően az már, hogy nagyon sokat próbálunk a horgászoknak kedvezni telepítéssel, azért személyesen én mindig odafigyelek arra, hogy jusson ebből nekünk is a fejlesztésekre. Én azt gondolom, hogy az az érték, ami mondjuk az utóbbi 10 évben létrejött halfaunát, infrastruktúrát tekintve, ez csak akkor tud érték maradni, ha meg is tudjuk ezt őrizni. Tehát ehhez nyilvánvaló halőrzést is folyamatosan fejleszteni kell. És én azt látom, hogy azok a tisztességes, jó szándékú horgászok, akik valóban úgy érkeznek a vízpartra, hogy nem azon törik a fejüket, hogyan lehet kijátszani az aktuális szabályokat, hanem a horgászatra, a halfogásra, annak az élményére koncentrálnak, azok soha nem problémáznak. Nem, azok megköszönik. Azok soha nem elégedetlenkednek. Viszont azok, akik ugye rossz szándékkal jönnek, vagy vaj van a fülük mögött, azok mindent elkövetnek, hogy megpróbáljanak titeket lejáratni. Ennek ugye látom ezernyi fórumát, és hát persze mindig vannak ehhez partnerek, politikusok, akik mindent belekevernek annak érdekében, hogy lejárassanak titeket, holott ti mindannyiunkat és a közös vagyonunkat véditek. Hát ezt nem lehet másként mondani. Hát ezt nem, ez így egyértelmű. Tehát mi nem politizálunk, kiteszitek a dolgotokat. Mi próbálunk a tények alapján úgymond bírálatot hozni. Hidd el, egyébként nagyon-nagyon sok olyan jogszabálysértő emberke van, akit napi szinten elengedünk egy figyelmeztetéssel, egy ennyi-bennyével. Tehát ha számszerűsítenem kéne, akkor mondjuk egy évben írunk 150 és 200 darab feljelentés között az 1000 helyett. Aha. Tehát nyomon követünk, statisztikáink vannak minden hónapban, a digitális rendszer minket is ellenőriz, ugyanúgy, mint a horgászokat, tehát közel 15 000 ellenőrzésből van ez a 200 feljelentésünk. Ami lehetne lényegesen több is, de hát nyilván nem az a célotok, hogy levegyétek a fejét a horgásznak, hanem nyilván... Akkora fejlődést mutattunk jelen pillanatban ebbe a témába, hogy tehát ez csak türelemmel megy. Tehát vannak időseink, vannak fiatalok is, akik nem értenek ennyire hozzá, muszáj az utat megmutatni nekik, senkinek nem, egyszerűen nem célunk az, hogy mindenkit elkaszáljunk lenne a parton. Ez az éjszaka is eseménytelenül, kapás nélkül telt el. A csillagos égbolt, ha az időt egy kicsit felgyorsítjuk, mesés látványt nyújt. Ma reggelre igen látványossá vált a vízszintemelkedés. Szépen lassan jött eddig is fel a vízszint, de most éjszaka áradt a legtöbbet. Ez több mint 10 cm. Amikor megkezdtem a horgászatot, az első botvilla, a leszúró, az még szárazon volt, most már jócskán víz alatt van. Mióta megérkeztünk, minimum 25 cm-t áradt a Duna vízszintje. Hátrébb kell majd hoznom az egész bottartót, hogy hozzá tudjak férni a botokhoz, illetve biztonságosan tudjam ezeket rögzíteni.
Ha a napkelte a vízparton ér minket, olyan látványban lehet részünk, amelyet ezek a csodálatos képsorok sem tudnak visszaadni. Ezt élőben kell mindenkinek legalább egyszer az élete folyamán megélni. Azok, akik veszik a bátorságot és beköltöznek a vadonba, majd gyönyörködnek a napfelkeltében, olyan látványban részesülhetnek, amit életük végéig emlegetni fognak. Ha egy többnapos horgászatról van szó itt a vadonban, a természet lágyölén, akkor nagyon fontos a tábor elhelyezése és a botok pozíciója. Na most abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy tulajdonképpen, ahogy a sátorból kilépünk, egyből elhelyezhettük volna a botjainkat itt a parttól, vagy a sátortól számítva néhány méterre, de pont ennek a helynek a sajátossága az, hogy a kagylókon, csigákon csörtetve olyan zajt keltünk, vagy azzal, hogy egyáltalán beszélgetünk ebben a nem túl mély vízben, hogy biztos veszem, hogy az óvatos érzékeny halak, azok nem jönnének ide, és még kevesebb lenne a fogásunk. Ezért nem azért, hogy megtornáztassuk magunkat és sprintfutást imitáljunk minden egyes kapás alkalmával, de elhelyeztük egy olyan 25, maximum 30 méterre a botjainkat, ami már úgy gondoljuk, hogy kellő biztonságot, illetve nyugalmat ad annak a meghorgászott területnek, ahol végül a halakat szeretnénk megfogni. Én annyival szeretném még ezt kiegészíteni, hogy mikor kiválasztjuk az alaptábor helyünket, és fölépítjük a sátrakat, törekedjünk arra, hogy tartsunk a víztől egy valamennyi biztonsági távolságot. Jöhet egy hatalmas nagy szállodahajó, nagyon elszívja a vizet, nagyon ki tud csapni a hullám. Jelen esetben is, mióta itt vagyunk, árat már közel 1 métert a víz. Illetve azért próbáljuk meg fölmérni a fák állapotát, hogy azért ne egy olyan fa alá költözzünk be, ami lehet, hogy holnap az első nagyobb széltől kidül és agyonüt minket, mert mindenkit hazavárnak. Tehát azért a biztonság legyen az első a kialakítás helyszínén. A kapások ezen a túrán eddig szinte kizárólag a nappali órákban érkeztek. Ki gondolná a korábbi tapasztalatok alapján, hogy délben érkezik a túra legnagyobb pontja? Hozok szákot, mert ez jó hal lesz. Ez, ami lefelé megy. Fényes nappal nem tudtunk még kiemelkedő méretű halat fogni. Szerintem ne nagyon menjünk lejjebb, mert lehet, hogy lesz tuskó. Aha, itt jó, is hát látod, van a vízben egy nagy fa. Látom. Ez kellemes meglepetés, hogy ilyen határozott agresszív kapás érkezett majdnem délben. Nincs két egyforma nap. Ilyen egy igazi vadvíz. A Duna totál kiszámíthatatlan. Soha nem tudjuk, hogy éppen melyik pillanatban sül el valamelyik botunk. Amilyen burványokat csinál, az nem kis hal. Láttam a kapást, tök jó volt. Legördítettem. Mondom, kapás lesz. De jó. Milyen szépen oldalazva elment jobbra. Szerencsére kikerült az összes horgászbotot, kikerült az összes vízben lévő végszeréket, nem akadt vele össze. Nagy duci tükörponty.
Úgy látom, elkészült már az erejével. És ez is szágba. Ezt kiüttük, komám. Fú, na ilyen még nem volt. Hatalmas nagy vaskos tükörponty. Hú, mekkora jószág. Au, micsoda gombóc. Ez 15 kg fölött van szerintem. Emeljünk rá. Ez jó súlya van. Nagyon ritkán szoktam lelkendezni egy csali kapcsán, hiszen már nekem azért sok csodát nem tud mutatni egyetlen egy cég sem, vagy termék sem, de ez a csali, ez egyszerűen tényleg most csodacsali. Minden halunkat kivétel nélkül ezzel a soft pop-up boilival fogjuk. Legyen szó keszegről, legyen szó nagypontyról, kispontyról, mindegyik előszerettel fogyasztja. Annyi különbséggel, hogy most ez az ananász ízesítésű változat. A tegnapi amurozáson fölelkesülve rápróbáltam, és a tükörpontynak is tetszett. Horog tökéletesen akadt, szerelék hibátlanul teszi a dolgát, befordítja a hal szájába a horgot, nem menekül. Ez már közel van szerintem a 20 kilóhoz. Szerintem is. Nagyon súlyos, vaskos hal. Emlékeztek, mit mondtam? A Duna az kihozza minden pontyból a maximális profilindexet, kigömbölyíti, kikerekíti, kivastagítja maximálisan, és úgy, hogy ez a tükörponty is ilyen nagy golyópontynak tűnik, de valójában ez nem hájas, ez húsos, ez izmos hal, csak hát ugye itt a Duna ilyenné neveli. Gyönyörű, hibátlan, erős jószág, méltó ellenfél volt, és nagyon örülök neki, hogy közösen újfent egy nem hétköznapi halat mutathatunk a kamerának. Vaskos fej, rövid bajuszszálak. És hatalmas pocak. Igen. Ez most top súlyban van. Ezt a halat mélyebb vízben kellett elengedni, mint az összes többit, mert olyan széles volt, hogy leért a hasa. Egyébként nagyon érdekes, hogy a hasa alja egy kicsit karcos volt, mert olyan nagy bendője volt. Ráfért volna egy kis diéta. Hogy amikor kaját keres, akkor karcolja a hasát. Hát de nem most diétázott szerencsére. Figyelj, okunk nem lehet panaszra. Szerintem se. Fantasztikus módon alakul a túra, ahogy szoktad mondani, nagyon prémium halakat fogunk. Prémium víz. Prémium halakkal. Úgy van. Minden bedobás és újracsalizás előtt a szerelék minden elemét leellenőrzöm, kezdem a horog hegyével, a horogelőkével, az eltartó zsinórral, és haladok tovább a líder zsinóron, és itt bizony most komoly kopásnyomokat, illetve bevágásnyomokat érzékeltem, pedig ez a szerelék legerősebb és legvastagabb zsinór része. Ez 0,55 mm átmérőjű, ebből 20 métert tettem föl, kötöttem a 40-es monofil főzsinórhoz, és még ezt is képes a durva terep úgy kikezdeni, hogy ha ezt nem vágnám le, akkor akár az egy nagy testű hal elvesztéséhez is vezethetne, mert hogyha bedarabolódik, bevágódik, akkor ennek kampec előbb-utóbb el fog szakadni. Ezt a kagylók által kikezdett, sérült zsinórszakaszt gondolkodás nélkül ki kell vágni, és újra kell kötni. A Duna vízszintje a megérkezésünk óta több mint 50 cm-t áradt, amit kiválóan jelzett a víz szélére leszúrt karó. Ez a tőkés récepár minden nap meglátogatott minket, de ragaszkodásuk oka valószínűleg a közelben található fészkük volt.
Fogytánban az az etetőanyag, amelyet a kosárba töltünk, így ez remek alkalom arra, hogy mivel újra kell kevernem, megmutassam, miből áll ez össze, és hogyan nyeri el végleges formáját. A keverék alapja a Goldfeder Champion Corn, abból is az extra pellettel dúsított változat. Ez az egyik legsikeresebb etetőanyagunk, amely kukoricabázisú, és ettől az évtől 2 új további változatban, az extra pellettel dúsított és a black, azaz a fekete változat került forgalomba. Itt a beltartalmi értéke, mint látszódik, extra kukoricabázisú citromsárga peletekkel tovább lett növelve. Ezt töltöm a vödörbe, és ehhez kerül hozzá a Max Motion kárpaszta, ennek is a Champion Corn változata. Az acskóból kivéve egy ilyen csomagolt, légmentesen lezárt, tasakolt tömb kerül kézbe. Ezt felbontva már is megmutatom, hogy milyen állagú a paszta. Ez egy ilyen masszív, jól tapadó ragadós anyag, amelyet nyilván lehet gyúrni ólomra, lehet gyúrni etetőkosárba, és rendkívül lassan oldódik, miközben nagyon komoly, intenzív aroma és ízkiválás érzékelhető a környezetében. Most nem fogom megkóstolni, de nagyon kellemes, édes és kukorica ízű. Ezt legegyszerűbb módon úgy lehet használni, hogy rá kell tenni erre a etetőanyagra, és szét kell morzsolni. Így. És akkor ezzel a szétdörzsölt, széttrancsírozott, szétszaggatott darabkákkal átforgatva, vízzel kiegészítve, törőszitán áttörve lehet homogenizálni, de itt a Dunaparton nem feltétlenül fontos ez. Addig kevergessük, gyurmázzuk, amíg a kellő nedvességet és tapadó hatást el nem érjük. Így lesznek benne gyorsan oldódó és értelemszerűen lassan oldódó, a kosárban tovább ott maradó szemcsék egyaránt. Ezt egy kicsit tömörítem. Így. Egy 15 percig hagyom így pihenni, addigra a száraz szemcsék is megszívják magukat nedvességgel, majd újra átforgatom, tetszés szerint, ha kell, akkor még tovább nedvesítem. Eltelt 4 óra. Már sokkal homogénebb, könnyebben kezelhető maga az egész massza. Ennek az átlagostól ragacsosabbnak kell lenni, hiszen most itt az a cél, hogy ez benne maradjon akár több oroszlán keresztül a kosárban, miközben persze szép lassan oldódik. Na és akkor most kell a harmadik összetevő, ez az édesítőszer. Azt szeretném, hogyha jó intenzív édes lenne, ezért nem sajnálom tőle. Szűk egy kupaknyit rászórok. Így szépen. Ez brutál intenzív édessé teszi az egész keveréket. És most újra átforgatom. Kész. Itt van ez a finom, ízes, ragacsos, de kellően jó felhőző paszta, amely a kosárba került. A Duna folyó tovább áradt, az érkezéskor a víz szélébe leszúrt karó teljesen eltűnt. Ez az árhullám az éjszaka folyamán tetőzött, és közel 1 métert emelkedett néhány nap alatt a folyó vízszintje. A sodrás is felgyorsult, még erősebb lett. A kezdetben áttetsző, kristálytiszta víz is egyre zavarosabb lett.
Dénes egy újabb finom ételt készített nekünk, ezúttal egy bajai halászlét főzött a csapatnak. Úgy tűnik, ha kapást akarunk elérni, akkor főzni kell, mert akkor szinte biztos, hogy megzavarja ezt egy hal. Belement az akadóba biztos. A halak megtalálják a víz alatti búvóhelyeket, a masszív, horogmarasztaló akadókat. De sajnos nem lehetsz mindig győztes. Full belement. De miért ilyen hitványú kaposgatnak? Full beállt. Rámenjünk? Nem tudom. A lát nem fog megégni? De azt mondom, hogy rá kéne rakni a paprikát. Mehetsz befelé. Amíg Gábor és Karesz a végszereléket mentette, addig Dénes befejezte a vacsorát. Horogva megakadva. Megmozdult, nem? Hát. Ott van előtted. Oké. Mehetünk itt ki hozzá, így a botok alatt. Ő jött apa. A horog volt belakadva. Csak a horog, igen. A halászlé lassan elkészül, lehet fogyasztani. A horgásztúra végéhez közeledve az utolsó reggelen a természet újfent elkápráztatott minket. Ködbe burkolózott a Duna folyó, az ártéri erdők és a környező települések. Csak a kisfalu templomtornya tudott a kötpaplan fölé emelkedni és kikandikálni onnan. Ha nem tudnánk, hogy ez a mi Duna folyónk, akkor akár azt is hihetnénk a felvételeket látva, hogy az amazóniai dzsungel felett repül a drónunk. Ilyen különleges látványban nagyon ritkán van része az embernek. Igazán szerencsések voltunk végig ezen a túrán, hogy ezt is élőben láthattuk, és így a felvételeken keresztül nektek is átadhatjuk ezt az élményt. A negyedik nap reggelére majdnem eltűnt a teljes partszakasz, amin érkezésünkkor kényelmesen tudtunk sétálni. A bottartóim valahol a Bocspiccem végénél lehettek először. Az éjszaka folyamán újfent tovább áradt a Duna. Látszik, hogy már a hátsó bottartó villám is víz alatt van, és még nem tetőzött a Duna, talán a mai nap folyamán, az este éjszaka folyamán éri el a maximális magasságát, majd utána elkezd apadni. Hát ez a dunai horgászat, és ezzel együtt a végszelékemen is apró módosításokat kellett végrehajtani.
A kosarat folyamatosan növelnem kellett, most már 200 g súlyú az Alcatraz kosárnak a mérete, amit használok. A végszerelék is elnyerte végleges formáját, és ennek a nagy súlyú végszereléknek a biztonságos eldobásához jó választás volt ez a 3,9 méter hosszúságú Black Edition horgászbot. Azért nem figyelbottal kezdtük meg a horgászatot, mert ebben az időszakban normál esetben már annyira durván virágzik a nyárfa, hogy a gyűrűket, a figyelbotok gyűrűit, azt teljes egészében eltömítenék, ezért Dénessel közösen egyértelműen arra szavaztunk, hogy nagy gyűrűs, boilis, mi így nevezzük, nagy pontyos horgászathoz kifejlesztett erős botokat hozzunk magunkkal. A Black Edition BC 390 tökéletes erre a célra is. Ez megfelelően erős és nagy zsinórtároló kapacitású ósora van szükség, amely a Black Edition BC 10.000, ennek a dobjára 40-es Max Motion Flow Yellow, azaz világító sárga színű főzsinórt csévéltem, és az előtét zsinór, amelynek a hossza 15, maximum 20 méter, az pedig 55-ös Strong Leader. Amikor célzottan nagy pontyokra horgászunk a folyódunán, a főmederben, ahol ráadásul kagylókkal, akadókkal tarkított a meder, nem szabad ettől vékonyabb zsinórokat használni, mert tuti biztos, hogy az első kirohanás során el fogja azt tépni. A folyó folyamatosan áradt, de a meghorgászott és etetett sáv nem változott. Ahhoz, hogy ezt el lehessen érni, egyre távolabbra kellett dobni, és egyre nagyobb súlyú kosarakat kellett használni. Kiválóan helytált a nehéz körülmények közepette a felszerelés minden eleme. Nem jelentett problémát a 250-300 g ösztömegű kosár bevetése, akár 50 méter távolságba sem. De ha akadó mellől kellett elfordítani a halat, akkor is tette a dolgát. Ez a végszerelék sem töltött túlságosan sok időt a vízben, viszonylag gyorsan egy termetes ponty rátalált, és Dénes megkezdhette a fárasztását. Legfelsőbb ott volt ráadásul. Érdekes, hogy a sodrás egyre erősebb, a Duna vízhozama drasztikusan megnőtt, és azt gondolja az ember, ugye, hogy a kaját, amit szponba bedobálunk, azt egyre jobban lemossa. Ezzel szemben most melyik eljött? Legfelső. Legfelsőn. Tehát akkor mindegyiket nem fogja lemosni, szinte biztos. Hát meg lehet, hogy ott már úgy valahogy visszafele áramlik a... Vagy talált egy olyan akadót, vagy olyan gödröt, amivel megtelepedett, hogy... Akadót azt talált bőven szerintem. Megmaradt a kaja. Ami pont elég ahhoz, hogy összegyűjtse a pontyokat. Tudjuk jól, hogy a Duna az nem egy ilyen lapos aljú teknő. A szép pontja egyébként. Szép, igen. Ez az. Na, ettől nem kell jobb reggel, Gábor. Ja. Sokan örülnének egy ilyen szép pontnak. Gratulálok, barátom. Akadás tökéletes. Ez. És nézd, olyan, mintha már lett volna horgon. Vagy a kagyló megvagdosta a szája szélét. Szerintem nem kellett szebébresztő. Gyönyörű ködös hajnalunk volt, és egy szép csipogós kapással jött ez a gyönyörű tőponty. Usszál! Ahogyan a nap kisütött, ahogy egyre melegebb lett, a nyárfa virágzás intenzitása percről percre, óráról órára erősödött. Minden túra újabb hasznos tapasztalatokkal gazdagítja a horgászt. Stratégiánk meghatározó része volt, hogy kizárólag boilival etettünk kezdettől fogva, ezzel is szelektálva a halakat.
de érdekes módon egyetlen egy darab halat sem tudtunk ezek valamelyikével horogra csalni. Kizárólag a Super Soft Pop-Up Boilie volt a nyerőcsali, miközben a halakból meg ömlött vissza a boiling. Érdekes és tanulságos tapasztalat ez egyben. A felszerelés számos alkalommal bizonyította, hogy jó választásnak bizonyult. A mederfenéken megbúvó akadók közé menekülő hal újfent előnyre tett szert. Ez az előny azonban csak néhány percig tartott, az erős felszerelés utat mutatott a part felé. Amikor ezt a szép dunai tőpontot fárasztottam, jól látszott, hogy bele kellett kapaszkodnom rendesen a horgászbotba, szóval nem véletlenül használok minimum 3,9 méter hosszúságú, gerinces és erős horgászbotot, mert különben esélyünk sem lenne az akadóba menekült halat végül onnan kifordítani és megszákolni. Ez is szépen eltömíteni a kis gyűrűket, akár el is törhetné a rezgőspiccet, amikor óvatlanul tekerjük befelé a főzsinort. Sajnos nincs opció, most a féderbot nem játszik. Egy természetes vízen, egy nagy folyóvízen nagyon össze kell jönni mindennek ahhoz, hogy ilyen sikeresen végződjön egy többnapos horgásztúra. De ez még nem ért véget, a víz további meglepetéseket tartogatott számunkra. Most egy nagyon rutinos öreg példánnyal akadtunk össze, ami azonnal tudta, hogy hol vannak a víz alatti akadók, és megállíthatatlanul rohant feléjük. De tudtuk már, hogy mi a teendő, miket lehet ezt megakadályozni. Folyamatosan követtük a menekülő halat, kontrollálva és irányítva annak mozgását. Ilyen erőteljes húzós kapáson még nem volt, mióta itt vagyunk. Szabályosan belegörbült a kapásba a bot, annyira intenzív és erős volt. Ez nem jelenti azt, hogy óriási lesz a hal, de végre egy igazi, kemény dunai harcos, aki lekért a botnak a végét rendesen. Ráadásul a legalsó boton érkezett, és azt tapasztaltuk, hogy
a legalsó helytől egy a 45 fokos szögben van egy masszív akadó, amit eddig a legtöbb hal megtalált, ezért úgy voltam vele, hogy inkább lejjebb kísérem, és itt próbálom meg kifárasztani, hát ha itt nincs akadó, amibe bele tudna rohanni a hal. Jól tartja magát. De az erős felszerelés az utat mutat neki. Ez a bot egyébként eredendően a választékunkban a távdobó bot. Könnyedén lehet vele 120-130 méterre is dobni. De ugyanakkor meg Dunai körülmények közepette is lám jól teszi a dolgát. Kellően gerinces és erős ahhoz, hogy uralni és irányítani tudjam a halat. Szép tőponty. Milyen erős. Végsőkig küzd. Ez az. Azért egyedül szákoltam meg, és mutatom most ezt a halat nektek, mert egy énes barátom időközben elhagyta a tábor helyet, riasztást kapott, egy rendkívüli esemény történt, amely során az ő közreműködése is nélkülözhetetlen, hiszen ennek a szakasznak ő az első számú főhalőre, ahogy én szoktam nevezni. Reméljük nincs nagy gond, és dénes hely tud állni. Hány éve kapaszkodnak már ezek az öreg gyökerek a Dunaparton? Hány árvizet sikerült már sikeresen túlélni? Ha ez az öreg fa mesélni tudna. A szarvasbogárbika méltóságteljesen rója köreit az öreg fa törzsén. A betolakodó érkezne, azonnal támadásba lendülne. A sikeres amúrcserkelés után többször is visszanéztünk a sekély mellékákba, de a későbbiek folyamán egyetlen halat sem láttunk itt. Kizárólag egy fürdőző szarvast tudtunk csak megijeszteni. Ha, márna vagy amúr. Ha, egy újabb hal. Amúr, hatalmas amúr. Nekem nem sikerült fognom amúrt az amúrcserkelés során. Hát lám, ide jött az eretésre. Ezt a meglepetést. Ja, könnyedén jött ki egyébként, azt hittem egy kisebb fajta point lesz. Na vajon engedi-e? Érdekes az élet. Azt szoktuk mondani, hogy általában egára játszik. Amit nem kapsz meg egyik alkalommal, vagy nem volt hozzá kellő szerencséd, ha kellően kitartó vagy, később egy másik helyszínen, vagy másik alkalommal megkaphatod. Így jártam én is ezzel az amúrral. Ott
ahol Dénes fogta sekély vízben azt a szép amúrt. Hiába próbáltuk, több már nem jött. Így nekem abból nem jutott, de lám itt megtisztel egy. Na gyere csak közelebb. Ajajajajajajaj. És szágban van ő is. Ez a kisméretű hatos horog milyen jól akadt ebbe a kemény, csontos szájperembe. Fárasztás során a Csali már elveszett, de hát nem néz ki találni mi volt. Természetesen a soft pop-up boilie, abból is az ananász ízesítésű. Méretét tekintve már bőven a védett halak közé tartozik. Hossza meghaladja a 80 cm-t, súlya pedig szerintem közel a 15 kg-hoz. Hatalmas dunai torpedó. Ilyen egy vadvízi környezetből, Dunafolyóból kifogott érintetlen hal. Minden úszója, minden pikkelye sértetlen, valószínűleg horgon még soha nem volt, a szája is teljesen épp volt, és kiválóan örvend. És pont méretes, az óra hegyétől a farka végéig kitölti a ponybölcsőt, amely 1 méter hosszúságú. Milyen fenséges hal! Igenis megérdemli a védelmet, hiszen mi horgászok nagyon szeretjük a Dunán, a tavakon is mindenhol ezt a fantasztikus, sportos halat. Micsoda túra! Ó, Istenem! Tudjuk jól, hogy az élethez is kell egy kis szerencse, a horgászathoz pedig még több. Nyugodtan mondhatom, hogy mi most nagyon jókor voltunk, nagyon jó helyen, és hogy téged idézzelek, prémium halakat fogtunk, ezt a kifejezést ezt nyúlom, mert nagyon tetszik. Oké, nyugodtan. A Duna főmedréből, úgyhogy nullából építettük fel a helyet, és napról napra egyre szebb és egyre nagyobb halak érkeztek. Ez is ékes példája és bizonyítéka annak, hogy megfelelő stratégiával, ideális körülmények közepette milyen szép halakat lehet fogni a Duna folyóból. Mindezek felett ugye a Duna teljesen új szabályzatot írt nekünk most, hiszen az elmúlt évek tapasztalatai alapján szinte a jó halakat kizárólag este fogtuk. Most egyetlen egy olyan kapásunk volt, ami a szürkületbe érkezett, és utána semmi. Az összes jó halat, illetve az összes halat fényes nappal fogtuk. Hogy mi lehet ennek az oka? Igazából ezt senki nem fogja szerintem megfejteni, hogy most ez a szeszélyes április, vagy a Duna állandó vízmozgása, vagy épp azért, mert kicsi a víz, ez nem fog kiderülni szerintem soha. Minden horgászat, minden dunai horgászat egy új tapasztalat, és szerintem, hogyha 100 évig csináljuk, akkor is mindig minden áldott szituációban, évszaktól függetlenül új tapasztalatokra fogunk tudni szert tenni, de ami a lényeg, ezeket megosztjuk annak érdekében, hogy azok, akik szeretnének hasonlóan eredményesek lenni, azok le tudják ezt követni, és ezekből a praktikákból okulva eredményesen tudjanak majd horgászni. De van egy nagyon fontos dolog, csak akkor van értelme a horgászatnak, csak akkor van értelme a Duna folyóra lejönni, hogyha van mire horgászni. Na most ez a párnapos túra is megmutatta azt, hogy milyen prémium halak élnek itt a Duna folyó ezen szakaszán. Mi most ugye a Bács-Kiskun megyei szakaszon horgáztunk, de hát bármerre megyek az országban, mindenhol gyönyörű halakat lehet már fogni a Dunán, szóval ennek ellenére a horgászok ugye ők elégedetlenek, és nem tudok elmenni szó nélkül amellett, mert ez engem is épp úgy bosszant, mint a vízkezelőket, amikor azt mondják, hogy nincs ebbe hal, a vízkezelő ellopja a halat, nem telepít bele, stb. Ha ez így lenne, akkor nem lenne mire horgászni, akkor nem foghatnánk ilyen halakat. Szóval, ha ezen a gondolatmeneten tovább haladunk, akkor azért volt szerencsém már a világban jó néhány helyen horgászni, a világ 10 legnagyobb folyójából 8-on már horgáztam, és bizony nyugodtan mondhatom, hogy a Duna kiemelkedő halfaunával rendelkezik. Azok a halak, amelyeket itt fogtunk, itt ez alatt a néhány nap alatt, úgy gondolom, hogy a világ bármely pontján megsüvegelendő fogási teljesítmény lehetne. És tuti biztos vagyok benne, hogy majd amikor a nemzetközi feliratokat is megkapja a film, akkor ez
európai hírre fog szert tenni, ahol sokan fogják irigykedve nézni azt, hogy milyen szép halakat fogtunk. Tehát nyugodtan büszkék lehetünk arra, hogy ilyen szinten tart már a magyarországi Dunaszakasz, és nem a mohoszt és a vízkezelőt kell szidni, hanem le kell jönni és meg kell próbálni, mert bizony van értelme. Én nagyon örülök neki, hogy egyébként te ezt így látod, és szerintem ami még egy kicsit ettől is fontosabb, hogy a nemzetközi filmjeidet megnézik a horgászok, akkor ezzel is tudják azt, hogy Európán belül a magyar horgászat szintje hol áll, hol tartunk, hol tartanak a vizeink, és ezzel is tudunk még tovább menni, tovább fejlődni. Engedj meg, hogy egyébként kiemeljek ebből a párnapos túránkból egy számomra is nagy élményt. Annak ellenére, hogy sok mindent átéltünk itt a Dunán, azért ez az amúrcserkelése szerintem azért nem volt semmi. Prémium élmény volt. Prémium élmény volt, így van, és szinte csodának mondható. Ugye véletlen drónnal megláttunk egy vándorló halrajt, amiben rengeteg hal volt. Hát neked mindjárt bekattant a bogár, hogy azonnal menjünk, és egy ilyen kicsi retro feelingű egy-egy bottal ugye elkezdtük ezt az amúrcserkelést. Szerintem hatalmas jelenetek lettek belőle, és amivel lényeg, hogy fogtunk belőle egy darab halat. Gondolom felmerül a kedves nézőkben, hogy miért nem próbáltuk ezt több napon keresztül. A válasz rendkívül egyszerű. Ez mindösszesen egyetlen egy nap működött. Véletlenszerűen észrevettük, rápróbáltunk, fogtunk, természetesen mentünk volna másnap, majd azt követő nap is, de egyetlen egy megveszekedett hal sem volt már azon a sekély területen, ugyanis a Duna vízszintje folyamatosan emelkedett, és újabb területeket öntött el, vélhetőleg a halak az új, frissen víz alá került területekre mentek tovább, ott legeltek, oda úsztak tovább. Egy biztos, a csoda egy napig tartott. Ami úgy gondolom, hogy még nagyon fontos és említésre méltó, nem lehet elégszer elmondani. Mi mindenkit nagy szeretettel várunk ugye ide horgászni. A Duna-Bács-Kiskun megyei szakasza az mindenkié, ugyanúgy, ahogy a miénk. Akárki ide jön, mi szeretni fogjuk. Viszont a környezet az maradjon olyan, ami ennek lenni kell. Ide jövünk egy táborhelyre, ha van szemét, azt mindenkit megkérek, hogy szedje össze, és amikor elmegyünk, akkor csak tiszta helyet hagyjunk itt magunk után, hogy más is ugyanígy tudja élvezni, ahogy most mi tettük. Maximálisan egyetértek ezzel, Dénes. Nagyon szépen köszönöm a közös horgászatot. Nagy élmény volt. Folytatása következik. Ez biztos. Dunai nagypontshorgászatom, amikor a folyó újraírja a szabályokat. Narrátor Epres Attila, fényképezte és rendezte Takács Péter, producer Döme Gábor. Ha tetszett a filmünk, kérjük lájkold és írj egy biztató kommentet nekünk. Ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornára.